mindent megvettem, húst, sonkát, de közben olajat is kellett venni. A legtöbben már bevásároltak a húsvéti ünnepekre. A legkellendőbb, ahogy a minden évben ilyenkor a különböző füstölt áruk és a házi tojás. Egy kis füstölt húst kérnék, aranyos. Már húsvétre, vagy mire készül? Hát húsvétre, igen. Sonka, főtt tojás. Más. És beszerezte a kellékeket? Hát már nagy részét, igen. Ez is nagyon gyönyörű. A tarja az egyik legnépszerűbb húsáru. Nagy Gézelné őstermelőtől azt viszik a legtöbben a húsvéti ünnepekre. A mostani húsvéton a legkelendőbb áruk azok a parasztsonkák, a bontott parasztsonkák és kézműves sonkák. A hálós sonkát most egy kicsit az emberek hanyagolják, biztos bizalmatlanság miatt, mert többször csalódtak, hogy belül a hálóban mi található. A bontott diósonka az, ami a legkelendőbb, illetve felsár és fikandró sonkák, a bontott parasztsonkák, magyarán nem tartalmaznak csontot, egészben megfőzik, szépen szeletelhető, illetve a tarját ki ne hagyjam, mert az nagyon viszik a tarját. A házi tojás is jobban fogy ilyenkor, a legtöbben sütéshez, főzéshez használják, és már kevesen festik meg azokat. A húsvéti hagyományokat és szokásokat egyre kevesebben tartják, és sokan családi körben töltik az ünnepeket. Szoktuk megőrizni a hagyományokat, feldíszítjük a lakást, a gyerekeknek ilyen kis koszorút teszünk ki, nyúszít az asztalra, kis kosárba, locsoló. Nálunk még működik ez a hagyományos locsolkodás, jönnek a rokonok. Kölnivel locsolkodnak vízzel, úgyhogy így készülünk az ünnepekre. A Nébi arra figyelmeztet a húsáruk áruházakból való megvásárlásakor, hogy nézzük azok jelölését, milyen eljárással készültek, lejárati idejét, valamint keménységét is. A tojásoknál pedig csak a tiszta, épp és friss tojásokat vásároljuk meg.